Jaj. Hol a fogod neked? Úgy te fogod, igen? Aztán ott van neki a foga. Te foga. majd aprítok bele zöldvízszereket. Ott van a hamikon is csak. Megtérül hagynak, kapjuk fű és petrezselyen. Mit főzöl? Bújj be, Martin! Bújj el! Bújj el! Szóval elég sok Bújj el! zöldfűszerre lesz szükség. Jó? Hol van? Tegyük bele. Te vagy! Martin! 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 Mondj Zsuzsi mama! Zsuzsi! És moshatunk. Beleküveltem, annak az üvegnek attól tényleg.